Sziasztok, Pintér Zsolt vagyok az Emperor Pintyő csatornától, és folytatjuk a ChatGPT pluginjét, a Code Interpreternek a bemutatását, hogyha még nem láttátok az első két videót, akkor nézzétek meg, nagyon érdekes dolgokat csináltunk már eddig is, ugye volt YouTube statisztika elemzés, akkor adatkorreláció megtekintés, grafikonok rajzolása, ezeknek a PDF belementése, prezentáció készítés, adatok tisztázása, és elkezdjük a képszerkesztést. Most folytatni fogjuk majd a képszerkesztéssel, de előtte egy kis összefoglalót hagy mondjak azért el, illetve pár kiegészítést az eddigiekhez. Ugye a Code Interpreter, ez a OpenAI-nak a hivatalos ChatGPT bővítménye, és ezzel azért az AI-nak a lehetőségének a határait feszegetjük, azáltal, hogy lehetővé teszi nekünk ugye adatelemzést, képkonverziót, kódszerkesztést, és még egy csomó minden mást is. Ezek a feladatok ugye a szöveges felületen keresztül is végrehajthatóak, tehát nem kell különálló program hozzá, és ugye ez a kódértelmező képes kezelni fájl feltöltést és letöltést, ami a sima ChatGPT-ben nem volt lehetséges. Tehát ez lehetővé teszi, hogy közvetlenül tudjunk dolgozni adatfájlokkal, beleértve képet és videót is, ami viszont még nagyon hasznos a számítógépes látásban, hogy fel tudunk tölteni képeket. Ezeken kívül a kódértelmező számos fájlformátumot támogat, CSV-t, JSON-fájlt, PNG-t, JPG-t, MPEG-4-et, ugye videóformátum, GIF-et, ami animált GIF is lehet, PPTX-et, PowerPoint-ot, sima TXT fájlt, meg még valószínűleg egy csomó mindent mást is. Azt hiszem még, ha jól néztem, az Excel fájlokat is támogatja, de lehet, hogy majd így menet közben ki fognak derülni újabb dolgok, hogy miket támogat még. Ugye alapkiegészítés az egész Code Interpreterhez, amit jó tudni, a Code Interpreternek nincsen internet hozzáférése, tehát nem tud adatot leszippantani az internetről, illetve nem fér hozzá mindenféle online apikhoz. A feltölthető maximum fájlméret az 250 MB, ami azért nem kicsi, tehát egy elég méretes videóval is tudunk dolgozni, vagy akár azt is megtehetjük, majd lesz később egy ilyen példa, amit bemutatok, hogy van egy csomó képünk, amiből szeretnénk egy slideshow-t csinálni, ezt a képet belecsomagoljuk egy tömörített fájlba, és ezt az egy fájlt töltjük fel, ami akár ugye lehet 250 MB is. A nyelv, amiket támogat, azt láttátok, esetleg az előző két részt, aki már megnézte, ugye ő minden esetben elkészít egy programot, a program jelenlegi nyelve az a Python, tehát mindig Python programot fog írni arra, hogy megoldja azt a feladatot, amit adtunk neki. És a Pythonnak szerencsére rengeteg csomagja van, amit lehet használni, természetesen nem fér hozzá külső csomagokhoz, csak ami már a környezetébe előre van telepítve, de ez több mint 330 csomag, amihez hozzáfér, tehát elképesztő mennyiségű Python csomagot tud használni, amivel nagyon sok mindenre képes ez. Persze egy kicsit limitált, tehát nem feltétlenül fér hozzá mindent, mindehez, de például az OpenCV-t, ugye a gépilátást azt tudja használni, akkor tudja használni például a adatelemzéshez, ugye a pandát, a numerikus számításokhoz a NumPy-t, tehát nagyon sok mindent tud használni, ebből a 330 csomagban rengeteg minden van, és gondolom folyamatosan bővítik. Figyeljünk oda, hogyha nagyon sokáig magára hagyjuk a környezetet, akkor el fog szállni, tehát elvesznek az adataink, minden fájl és minden kép, videó, stb. Hang, amit előállítottunk, az utána nem lesz letölthető. Tehát amint előállítottunk valamit, és létrehozta a linket, amin le tudjuk tölteni, azonnal töltsük le, vagy ha csak egy képet illeszt be a chat ablakba, azt is egyből mentsük le, mert lehet, hogy pár perc múlva összeomlik az egész, és már nem fogjuk megtalálni, nem fogjuk elérni. A következő, amit most meg fogunk majd nézni, a múltkorinak a befejezése. Ugye a második részben a képszerkesztést néztük meg, és ott még egy egyszerű feladatot adtunk neki, hogy csináljon egy képből fekete-fehérre, de semmiféleképp nem akart memória problémákra hivatkozva. Remélem most ez nem fog megtörténni. Ugye létrehozok egy új chatet, GPT-4-et kiválasztjuk, azon belül a Code Interpreter plugint. Ha nem látod a Code Interpreter plugint, akkor rá kell ide menni a
a nevedre beállítások, beta és itt be kell kapcsolni. A Code Interpreter és a pluginek jelenleg csak az előfizetéssel rendelkezőknek láthatók, ugyanhogy a GPT-4-es modell is. Amint átváltottunk a Code Interpreterre, megjelenik a file feltöltés, feltöltjük, továbbra is maradunk Messinél, akit nem volt hajlandó átalakítani, és azt mondjuk neki, hogy nem ezt mondjuk neki, hanem hogy legyen ez a kép fekete-fehér színű, letölthető PNG. Tegnap problémái voltak, mert állandóan memória hibára hivatkozva leállt. Érdekes módon, amikor létrehoztam egy új chatet, akkor már nem problémázott, tehát esetleg nálatok is előfordul ez, hogy elkezd problémázni, hogy kevés a memória, akkor próbáljátok meg azt, hogy létrehoztak egy új chatet, és úgy hagyjátok végre. Mint látjátok, sikerült is, átalakította a képet, le is töltjük, megnyitás, és itt van, fekete-fehér képet csinálta, színes képből. Tehát ilyen egyszerű kis képmódosításokra is tökéletesen lehet használni. De mire lehet még, ami ennél kicsit bonyolultabb? Ugye az előbb mondtam, hogy támogatja az OpenCV-t, ami egy olyan csomag a Pythonhoz, ami elősegíti a gépi látást. Ez mit akar? Ha feltöltünk neki egy fotót, mondjuk maradjunk a messzi képnél, meg tudjuk neki mondani, hogy jelölje be rajta az arcot, amit lát. Vagy hogyha esetleg egy csoportképet feltöltünk, akkor meg tudjuk mondani, jelölje be az arcokat rajta. Tehát maradunk ennél a képnél, és azt mondjuk neki, hogy a Hard Cascade algoritmus segítségével jelölje ki az ember arcát a képen egy piros négyzettel. Figyeljetek oda, ugye ezt mondtam az előbb, hogy ha nagyon sokáig magára hagyjátok, akkor azt is elfelejti, hogy feltöltöttetek egy képet, elkezd dolgozni, úgy csinál, mintha tudná, hogy jaj, van egy kép, amivel lehet dolgozni, de nem, állandóan hibát fog kiírni, úgyhogy ilyenkor nyissatok egy új chat ablakot, töltsétek fel a képet, vagy ugyanabba is fel lehet tölteni, de nincs értelme, hisz már mindent elfelejtett, amit előzőleg beírtatok. Igen, ez a kép, igen, detektált arcokat piros négyzettel jelöli, majd menti az eredményt egy új képfájba. Jó, igen. Azt mondja, azonban a jelenlegi környezetben az OpenCV nem érhető el, ezért nem tudom végrehajtani műveletet. Viszont a helyi gépen tudjuk futtatni ezt a Python kódot. Tehát azt fogjuk csinálni most, érdekes, mert az előbb végrehajtotta, nem baj, azt fogjuk csinálni, hogy lementjük ezt a kódot, amit előállított, és futtatni fogjuk a saját gépünkön. Mit kell hozzá csinálni? Fogjuk ezt a kódot, kimásoljuk, azt mondjuk, hogy létrehozunk egy fájlt, az lesz a neve, hogy arcfelismerés.py, tehát ugye ez egy Python fájl lesz. Ebbe belemásoljuk a kódunkat, tehát ezt a kódot belemásoltuk. A kép, amivel dolgoztunk, ugye annak a neve, itt van, ez a JPG fájl, ezt kimásolom, és ide beleillesztjük a kódba. Tehát, hogy ezt a fájlt nyissa meg. És mentse el ugyanez, csak PNG-ként, és úgy, hogy arc felismerés. Megvan a Python kódunk. Most már csak annyi a teendőnk, hogy megnézzük, hogy fut-e, hogyha nem fut, akkor valószínűleg azért fog hibára futni, mert nem importáltunk be minden modult, tehát nem telepítettük fel a számítógépre. Ez mindjárt ki is derül. Nyitunk egy parancsori ablakot, ugye Start menüre rákattintunk, CMD, nyílik egy parancsori ablak, és belelépünk ebbe a mappába, ahova lementettük a kis Python programunkat. Jó, nem. Miért nem lép be? Érdekes. Most átlépett.
Jó, és mi volt a program neve? arcfelismerés.py. Oké. Azt mondja, hogy persze a Python szót nem árt beírni elé, hogy miről is van szó. Oké, nem fut, problémája van, mert nem találja a képet. Akkor ezzel mindjárt segítünk is. Ja, a következő módosításokat kellett végrehajtani. Ugye ahhoz, hogy tudjunk Python kódot futtatni a gépünkön, természetesen telepíteni kell a Pythont, ezt az előző részben is elmondtam. Nagyon egyszerűen ingyenesen letölthető, arra figyeljetek oda, hogy telepítéskor legyen bekapcsolva az a kicsi négyzet, hogy add to pass a Python telepítésénél, és akkor utána tökéletesen fog működni. Ugye létrehozta nekünk ezt a kódot, amit kimásoltunk a szöveges fájlunkba és lementettünk. Ugye itt látható a kód, ez már egy kicsit frissebb, de ezzel probléma volt, kaptam egy hibaüzenetet, ezt a hibaüzenetet ide bemásoltam neki, hogy nem találja az image-et, ő közölte, hogy igen, nem volt beimportálva az image modul, ezért átírja a kódot. Át is írta a kódot, beimportálta az image-et, mármint az image modult, jó, akkor utána megint átírta, itt látjátok, hogy most megváltozott a kódnak az eleje. Ez sem volt tökéletes, mert hogy kék színnel jelölte ki az arcot, illetve nem lehetett látni a négyzetet az ember feje körül. Úgyhogy azt mondta, hogy valószínűleg azért van ez, mert lehet, hogy nem találta meg az arcot, ezért vannak ilyen paraméterek, amikkel lehet finomítani azt, hogy könnyebben felismerje. Lehet egy kicsit lassabban fog lefutni a kódunk, de jobban fel fogja ismerni. Ezeket a kódokat ide kiírta, paramétereket, és megmondtam neki, hogy írja ki ezt a faces változót, ugye, ami megmondja, hogy megtalálta-e, tudta-e detektálni az arcot, illetve írja bele a kódba azt, amit ide a második pontba paramétereket megadott, hogy vannak ilyen scale factor, min neighbors, meg detect multiscale függvénynek ugye ezek a paraméterei, és ezeket írja bele a kódba, ezt mind beleírta a kódba, itt még volt egy kis problémánk, mert hogy kék színnel jelölte ki, és itt közölte, hogy ez azért van, mert ezt az értéket meg kell fordítani, tehát nem RGB-be van megadva, ugye az a red, green, blue, itt azért lett 00255, tehát ezt meg kellett fordítani, bár érdekes, mert a színeket BGR, kék, zöld, piros formátumban tárolja, nem RGB. Érdekes, mert pont ez az RGB, a red, green, blue, na mindegy. Jó, és akkor ezt átírta még a kódba, tehát ezt mind belemásoltuk ide a fájlunkba. Tehát itt látjátok, ugye megadtam az elérési útját a fájlnak, hogy honnan kell beolvasnia. Itt ezt átírt ilyen 2 darabos perjelre, visszaperre, érdekes. Megnézhetjük úgy is, hogy kitörlöm, hogy akkor megtalálja, közvetlenül a fájlra hivatkozzunk elérési út nélkül. Itt vannak ezek a paraméterek, amiket megadott a Scale Factor 1.1 és a Min Neighbors 6, amivel elméletek könnyebben detektálja az arcot. Hát ugye nincs más dolgunk, mint megnyitni a parancsori ablakot, és beírjuk ezt a parancsot, hogy Python arcfelismerés.py. És itt látjátok, hogy ki is írta az adatot, azaz megtalálta az arcot, és létrehozta az output png-t, amit megnyitunk, és ott is van rajta. Tehát elkészített nekünk egy programot, ami egy arcfelismerő tulajdonképpen, aminek megadunk bemenetként egy képet, és ő kijelöli rajta azt, hogy hol található az arc. Nézzünk egy olyan képet, amin többen vannak, hogy azzal mit kezd. Bemásoltam ide a kód mellé ezt a 3 arcos képet. Ez még egy előző videóban van, amikor lecseréltük a képen látható arcokat. Lehet, hogy fel is ismeritek ezeket a színészeket, akiket oda raktunk az Automatic 11.11-nel. Átírjuk a kódot, tehát ugye a 3arc.jpg-t olvassa be, lefuttatjuk Python arcfelismerés.py, és megnézzük, hogy az output mi lett. És felismerte mind a 3 arcot, kisebb hibával, mert itt talált még 2 nem létező arcot,
De ugye, ha paramétereken állítunk, amit itt mondott nekünk, ami segíti a felismerést, lehet, hogy túl finom, nagyobb érték növelheti a detektáció minőségét a MinNeighbors-nél, tehát akkor ezt állítsuk mondjuk nagyobbra, mondjuk 10-re, hát ha akkor nem fog hibázni. Itt látni is fogjuk, hogy csak 3 találatot ad ki, ez 4, emeljük még a téten, legyen 12. Még mindig hibázik. A scale factor az pedig milyen mértékben a skálázat a detekció során alacsony mértékkel növelheti a detekció minőségét. Hát legyen akkor 1-es. Jó, és akkor most futtassuk le. Ez egy fatal error, akkor 1.0. Ez sem jó. Ezek szerint csak 1.1-et fogad el. Így most 4-nél tartunk még mindig. Valami ezt a zsebet mindenféleképp ki akarja jelölni, de ez már eltűnt. Ezt felemelem 24-re. És 3. Szuper. És ott a 3 arc. Tökéletesen jól működik. Tehát nagyon jól működik a kis programunk. Ugye láttátok, hogy tulajdonképpen az a nagyon jó benne, hogy megkértük, hogy csináljon valamit. Ő közölte, többször is elő fog ez fordulni, hogy létre tudja hozni a programot, de nem tudja itt magának lefuttatni, mert a környezetében ugye nem tudja végrehajtani ezt a műveletet, viszont szívesen elkészíti nekünk a programot. Sokszor elő fog fordulni, hogy valami hibásan fut le, ilyenkor az a hibaüzet, amit kiír nektek a parancsorba, azt nyugodtan másoljátok ide be, mondjátok meg neki, hogy ezt a hibaüzetet írta ki, látjátok, beírtam én is, ide bemásoltam hibaüzetet, majd megmondta, hogy szerintem mi az, ami rossz a programjában, ezt ő beleírta, és módosította a kódot. Tehát folyamatosan tudjuk módosítani a kódot, és végül meg is kaptuk a helyes kódot, amit már bármikor fogunk tudni használni a saját gépünkön, arra, hogy felismertessünk egy arcot egy fotón. Nézzük meg a következőt, hogy mire tudjuk még használni. Milyen felismerésre a gépi látás még mire jó. Mint láthattátok, elég ügyesen megoldotta ezt a feladatot, hogy egy álló képen megtalálta azt az objektumot, amit kerestünk, de ennél sokkal bonyolultabbat is tudunk készíteni, méghozzá akár videón is tudunk detektálni a gépi látással objektumokat. Hogyan tudjuk ezt elvégezni? Először is kell hozzá egy videó, én letöltöttem egy videót, egy ilyen ampullák videót, meg tudjátok nézni. Tehát itt látunk különféle ampullákat, amiben világos kék folyadék van, és ezek mennek balról jobbra. Ez a videónk. Ezt a videót megadjuk neki, tehát ugye feltöltjük, és azt mondjuk neki, hogy töltse be az első képkockát a videóból, és jelenítse meg a számunkra. Ugye az OpenCV csomagot fogja használni, megjelentette az első képkockát a számunkra. Mit szeretnénk tenni? Megmondjuk neki, hogy különítse el a képkockán látható világos kék pontokat, és ugye ügyeljen arra, hogy elég széles tartományt válasszon, hogy elkerülje az üres maszkoknak a visszaküldését. Jó, így szépen elkezdi mondani, hogy ezt hogy fogja megoldani. Amúgy nagyon jó ez tanulásra is, hogyha esetleg valaki szeretne programozást is tanulni azon kívül, hogy használja, akkor nagyon jó ötleteket ad, és nagyon jó elmagyarázza, hogy hogyan készít el ezt az egészet. Oké, itt elmondja, hogy elkezdi a maszkolást, nem tökéletes, de azért dolgozik rajta. Történt egy hiba, általában ilyen szokott, a numpyt nem importálta be. Ugye nagyon egyszerűen el lehet ezt kerülni, hogy kiírogatja ezeket, hogy nem importált be valami csomagot. Meg kell neki mondanunk még a legelején, amikor a chatet létrehozzuk, hogy minden esetben importáljon be minden szükséges csomagot, és akkor utána ne az legyen, hogy azért dumál, mert már megint elfelejtett valamit. Igen, és ugye beírhatjuk még azt is a parancsaink végére, hogy ne beszélj, csak csináld, és akkor nem fogja kiírni ezt a hosszú-hosszú szöveget,
bár ebből nagyon jól lehet tanulni. Jó, itt látjátok, hogy megvan a maszkolt frame-ünk, és megtalálta az objektumokat ezen az állóképen. Ugye nem feltétlenül tökéletes, ha jól megnézitek, itt van egy kis folt, amit úgy szintén kijelölt, hogy szerinte az is a része. Utána megmondjuk neki, hogy az elkülönített pixelek a nagy halmazból, ezzel dolgozzon, rajzoljunk piros határoló dobozt minden halmaz köré. Persze már megint kéket rajzolt, megmondjuk neki, hogy piros színű dobozt szeretnénk. Igen, mindig elnézést kér, félreértette, és látjátok, meg is csinálta a kijelölést, és a határoló dobozokat megrajzolta, de most látni jól, hogy elég hibás, mert nagyon sok kis területet is kijelölt, ahol nem ilyen nagy objektumok vannak, amik nekünk kellenek. Ugye itt megmondjuk neki, hogy csak a nagy pixel halmazok érdekelnek minket. Úgy néz ki, hogy ugye kisebb csoportokat is körbe rajzolt, ez csak zaj, ez ugye minket nem érdekel, és a képen nem várunk el 3-6-nál több ilyen nagy halmazt. Ezzel ugye ő leszűkíti, meghatároz egy küszöbértéket, átírja a programot arra, hogy csak a nagy objektumokat jelölje körbe. Itt látjátok, már csak a nagy objektumokat jelölte, illetve itt még talált egyet. Itt megmondjuk neki, hogy nem jó, még mindig található kicsi halmaz, vedd a méretet nagyobbra, amit már kijelölsz, és akkor már, ha megnézitek, eltűnt ennek a kicsinek a kijelölései, tehát csak a nagy objektumaikat jelölte ki a gépi látást, tehát ugye felismerte. Majd megmondjuk neki, hogy most jelenítsd meg az eredeti videón is ezeket a kijelöléseket, ahol nyomon követed az objektumokat. És ugye itt elmondja nekünk, hogy végigmegy a videó minden képkockáján, alkalmazva ugye azt, amit már itt megtanítottunk neki, tehát a maszkolást, kontúrkeresést, határoldobozrajzolást, azt, ahogy ugye a képekkel tettük. Ugye mivel sokkal nagyobb a videó képkockának a száma, mint egyetlen kép, ezért a folyamat el fog tartani egy darabig, amúgy meg nagyon rövid idő alatt elkészítette. És ugye videókat közvetlenül nem tudunk az ablakban lejátszani, viszont készít nekünk egy linket, amin keresztül lementhetjük, de mint látjátok, el is készítette, ahol a letöltéssel le lehet tölteni, és nézzük meg, hogy mi lett belőle. Tehát ugye ez volt az eredeti, itt vannak az ampulláink, ahogy mennek szépen balról jobbra, és utána az objektum felismeréssel, ott volt egy apró hiba, de innen már tökéletesen bejelölt a gépi látás. Megmondtuk neki, hogy csinálja azon az egy képen, és utána ezt alkalmazza a teljes videóra. Akár még azt is meg lehet vele csinálni, hogy megszámoltatjuk vele, hogy éppen hányat lát a képen. Ezt a következő kép lehet megtenni. Csak hogy csúcsra járassuk a lehetőségeket, utolsó funkcióként még tegyünk bele egy érdekes dolgot. Ugye most a videóban látjuk, hogy körberajzolt az objektumokat, és ott vannak körött a piros négyzetek, vagy télapok. De szeretnénk, hogyha megszámolná számunkra azt, hogy mennyi ilyen ampulla haladt el a képen. Ezt a következő képen tudjuk megtenni. Beírjuk neki azt, hogy minden jelölő doboz fölé írjunk egy nyomkövető azonosító számot, ami 1-től kezdődik. Tegyük a nyomkövető ID betűtípusát kétszer nagyobbra, mert alapban általában nagyon kicsibe ír ki minden szöveget. Adjunk hozzá egy kék vonalat pontosan a kép közepére, és egy kék számlálót tegyünk ki a jobb felső sarokba. A számlálónak 0-val kell kezdődnie. Kövessük nyomon a dobozok helyzetét, ha az adott azonosítóval rendelkező doboz közepe a keret jobb felében volt, de most a bal felébe kerül, akkor növeljük a számlálót 1-jel, és bármely nyomkövető ID csak egyszer indíthatja el a vonalat. Jó, ő most elkezdett így dolgozni, nekem azért pörgettem át ezt, mert nagyon-nagyon sokáig írtam, mindenféle hibákra futott, aztán megint átírtam, ugye megint csak elfelejtette azt a videót, amit megadtam neki, tehát ugye ez, amit már említettem, hogy egy idő után elfelejt, hogy mivel dolgoztunk. Szerencsére magát, azt, amit kidolgoztunk, eljárást, azt nem felejtette el, csak a feltöltött fájlt, ilyenkor újra fel kell tölteni. Megint megcsinálta. Itt levágta a videót, eljöttek a memória problémák, és akkor közöltem vele, hogy jó, akkor végül is ne alakítsa át itt nekem a videót, hanem inkább csak írja meg a kódot, és akkor azt futtatjuk a saját számítógépünkön. És meg is írta ezt a kódot, csak az a baj vele, hogy ugye nagyon sokáig fut, és nem tudjuk,
hogy hol tart az átalakítás, ezért megkértem, hogy írja bele a kódba egy progress bart, hogy lássuk, hogy hol tart az átalakítás. Nem kell az egész kódot újraírnia, csak bár újra lehet. Végül is azt mondtam neki, hogy írja újra az egész kódot. Igen. Ezt ki is kopizzuk, belerakjuk majd nektek a leírásba, hogy meglegyen. Írja bele a kódba egy progress bart, hogy lássam, hol tart az átalakításod. Igen. És írd le a teljes kódot, légy szíves. Jó. És elkészítette a teljes kódot, tehát itt látjátok a Python kódot. Ez most már elég szép hosszú kód lett, amit ugye tudunk futtatni a saját gépünkön, nagyon egyszerűen. Tehát ezt itt a jobb felső sarokba a copy kóddal kimásoljuk, beillesztjük egy fájlba. Itt van a fájl, ugye ez egy szöveges fájl, ampulla.py, ugye py a kiterjesztése. Itt meg kellett adni ugye a bemeneti fájl nevét, itt a kimeneti fájl neve, és már bele is írta a kódba azt a részt is, hogy kirajzol egy progress bart nekünk, hogy lássuk, hogy hol tart a videó feldolgozásban. Ugye így már jóval nagyobb videóval is tudunk dolgozni, és nem lesznek memória problémák, mint a ChatGPT-nek a felületén. Ugye ezt ő itt ki is írta, hogy ha esetleg nem futna rendesen, akkor az azért van, mert be kell importálnunk egy csomagot a Pythonba, ezt a TQDM-et, ezzel lehet progress bart megjeleníteni. Tehát ugye ez a pip install, ez már ismerős lehet nektek, ha már láttatok mindenféle telepítős videót a csatornán. Ugye nincs más dolgunk, mint megnyitni egy parancsori ablakot, és ide beírni azt, hogy pip install tqdm. És akkor ő szépen feltelepíti ezt a csomagot, majd le tudjuk futtatni ugye a kis programunkat, amit létrehoztunk, Python szünet ampulla.py, és látjátok, egy gyönyörű szép progress bar mutatja, hogy hol tart a videónak az átalakításában. Tehát elképesztő jó kis programot készítettünk, és most meg tudjuk nézni a videót. Itt van ampullák with tracking, és ha megnézitek, ott van középen a kék vonal, és amikor áthalad ugye egy ilyen kijelölt négyszög, akkor a jobb felső sarokban a számláló értéke növekszik. Tehát ugye most 3 a számláló értéke, átvált 4-re, jön a következő, az még lehet, hogy belefér, nem, az már pont vége lett a videónak. Tehát szépen, ugye itt 0-ról indult, bár itt már egyből egy 2-esre váltott, itt apró kis hiba volt, szerintem igen, 0-2. Vannak még hibák a kódunkkal, de amikor már így fut, a köztes állapotban nagyon szépen számolja, hogy hány ampulla halad el a kép előtt. Tehát, mint látjátok, egy elég komoly gépi tanulásos alkalmazást is tudunk vele írni, amit utána a saját gépünkön tudunk futtatni, egy videófeldolgozásra. Ugye először még csak képet dolgoztunk fel vele, utána már egy videót, ami akár lehet sokkal hosszabb is, mivel most már a saját gépünkön fut a kód, és tudjuk használni, ezért bármekkora videóanyaggal tudunk dolgozni. Ebben a részben ennyi lett volna, hogyha bármi ötletetek van ezekkel kapcsolatban, hogy például a gépi tanulást, vagy a képszerkesztést mire lehet még használni, akkor mondjátok el ezt az ötletet, hát ha másoknak is tetszeni fog, vagy próbáljátok ki, nézzétek meg, hogy nálatok hogy működik, és írjátok be kommentbe, hogy milyen új ötleteitek vannak, amire fel lehet használni a Code Interpreternek ezt a különleges képességét, hogy ilyenekkel is tud dolgozni. A következő részben megmutatok pár trükköt, hogy hogyan lehet mégiscsak úgymond átverni a ChatGPT-nek a Code Interpreterjét. Ugye mondtam a videó elején, hogy csak bizonyos Python modulok vannak telepítve az OpenAI-hoz, ezt meg tudjuk kerülni, és tudunk olyannal is dolgozni az OpenAI felületén, ami amúgy nincsen ott. Ez lesz a következő részben. Köszönöm, hogy itt voltatok, sziasztok!